Akkor most meg fogjuk csinálni a dubai csokoládét. Többek között ezt a gyönyörű desszertet fogom megcsinálni. Ezt fogom megmutatni, hogy hogyan csináltam. És természetesen csokoládékat is fogunk tölteni. Az előző videómban elmondtam, hogy a töltelékeket miből csinálom. Háromféle ízben fogok csokoládét tölteni. Az első a mogyorókrémes lesz. Ez nem a bolti hagyományos mogyorókrém, hanem én ledaráltam egy ilyen földi mogyorót, ledaráltam egy kis mézzel és egy kis kakaóporral ízesítettem, hogy ne legyen túl édes. A második a mandula. A mandulát is szintén ugyanúgy ledaráltam, és mézzel édesítettem. Természetesen a dubai csokoládé a pisztácia. A pisztáciát is ledaráltam, és egy kis mézzel ízesítettem. Megpirítottam ezt a tésztát, amit előző videómban mutattam. Ez egy török változata annak a tölteléknek, ennek a knafénak. Ez egy török változata, sajnos nem sikerült beszerezni a eredeti dubait, de szerintem ebben is tökéletes lesz. Ezt a tésztát, ez egy édes tészta, ezt így meg kell pirítani, ezt így megpirítottam egy kicsikét ilyen szépen. Ezt fogom hozzákeverni a krémekhez. Az első töltelék legyen a pisztáciás. Ezt is már pisztácia krémmel egy kicsit összedolgoztam a tésztát, de szerintem még mehet bele egy kevés. Jó ropogós legyen. Szépen összedolgozzuk. Nem kell túl folyósra csinálni. Aki szereti nagyon folyósan, lehet beletenni egy kis olvasztott vajat, vagy esetleg egy kis olajat. Én a napraforgó olajat használom. Szerintem ez így jó is lesz a tölteléknek. Most megcsináljuk a következő tölteléket. A következő töltelék legyen a mogyorós. Ebben is csak darált mogyoró, egy kis kakaópor és méz van. Tehát nem túl tömény édesre csináltam, direkt azért, hogy élvezhető legyen a csokoládé. Ez is szerintem jó is lesz. Ez is így néz ki tölteléknek, nem kell túl hígra csinálni. És a harmadik töltelék a mandulás. A mandulát is csak ledaráltam, kis mézzel és olajjal ízesítettem. Szerintem ez is így jó is lett. Ez se kell túl folyósra. Szerintem ez így jó is. Jó. És akkor kezdjük a csokoládétöltést. Én már előre kijöntöttem csokoládéval a formákat, amiket meg fogok tölteni, meg fogom mutatni. Én szilikonformát szeretek használni, mert könnyebb kiszedni belőle. Van egy ilyen, amivel ugye a rózsát is látjátok, ez egy rózsa, ez egy szilikonforma. Ezt már kijöntöttem csokoládéval, ezt fogom betölteni. A desszerthez, ehhez a desszerthez, ehhez nem csak csokoládét használtam, hanem piskótát is sütöttem, egy csokoládés piskótát, amiből kivágtam ilyen pogácsákat, ezt kiöntöttem csokoládéval, és ebben lesz megtöltve. Tehát ez nem csak csokoládé, hanem inkább egy desszert.
A másik pedig a sima táblás csokoládé, ez is szilikón, ezt is könnyebb. Én szeretem használni, meg könnyebben ki lehet belőle venni a csokoládét, úgy, hogy ne törjön össze. Most először a desszertet fogjuk megcsinálni, és utána a csokoládékat is megtöltjük. Ezt el is teszem, minden ne legyen úton. Jó, akkor ezt a desszertet fogom először megcsinálni, hogy lássátok. Nem olyan nagy ördöngölség, majd mindjárt meglátjátok. Először is kiöntöttem csokoládéval, ennek a papírnak a belseje, ez olyan leszílót, nem tudom, hogy mivel van, tehát nem fog átázni. Akkor főztem egy főzött csokoládékrémet, elég sűrűre felfőztem ezt a csokoládékrémet egy kis rummal, vajjal. Ez majdnem ugyanaz a receptje, mint amiben a kókuszkockát szoktuk mártogatni. Ez egy ilyen jó rumos csoki lesz. Ebből teszek bele. Ez lesz először is a desszertnek az alapja. Így, egy kis csokoládékrémet. Ráteszem a csokis piskótát. És ráteszek megint egy adag krémet. Jó. Most ezt egyelőre félretesszük, amíg a rózsa elkészül. A rózsát pedig betöltjük a pisztáciakrémmel. Szépen lenyomkodjuk. Hagyjunk neki egy kis peremet, mert a csokoládéval majd le lesz talpazva a bombonunk, vagy a desszertünk, tehát hagyni kell egy kis helyet a csokoládénak, amit majd még ráöntünk. Igen, így. Azt hiszem csinálok kettőt, hát ha eltörik. Elég kiadós ez a töltelék különben, és el lehet tenni a hűtőbe. Szeretek csinálni ilyen különleges édességeket, ami nem a megszokott hagyományos. Szépen kis dobozba, ajándéknak is különleges, most, hogy jönnek az ünnepek, karácsonykor, hogy akár könnyen meg lehet csinálni, nem egy olyan nagy ördöngőség. Így, szerintem ez így jó is lesz. Tehát akkor kettőt csináltam ebből. Akkor most csinálom mindegyikből csinálok egy ízesítést. Most jön a almondos, ugye hát mandulás. Jó, egy mandulássat. Ezt is szépen egyenletesen belenyomkodjuk, óvatosan, hogy a csoki ne törjön el. Így. Jó. És akkor most a magyarosat.
Nagyon finom, ilyen ropogós töltelék lesz. Nagyon finom, különben érdemes kipróbálni. Így szépen. Jó. És most egy kicsit beteszem a hűtőbe, hogy megtermedjen, hogy rá tudjam önteni a csokoládét. Addig, amíg egy kicsit megdermed a hűtőbe, addig betöltöm a csokoládét. Az egyik lesz a pisztáciás, a hagyományos dubai pisztáciás. Ezt is szépen egyenletesen nyomkodjuk. Ilyen szilikonformát szerintem mindenhol lehet kapni interneten. Én nagyon szeretem a szilikonformát használni, mert könnyebben ki lehet belőle szedni a csokoládét, mindent nem törik el. A másik fajtákat nem nagyon szeretem, mert mindig beleragad, meg eltörik, nem tudom olyan szépen kiszedni. Óvatosan, nehogy eltörjön a csokoládé oldala. Ennek is hagyunk egy kis peremet, tehát nem teljesen töltöm be, hogy majd amivel letalpazom a csokoládéval, hogy összefogja az egészet. Hagyunk helyet a csokoládénak. Szépen simára eldolgozzuk. Egyenletesen. Egy kicsike. Így. Szerintem tökéletes. És ahogy látjátok, hagytam neki itt fönt egy pici peremet végig, ahova majd a csokoládé szépen befog. Enni is lezárja az egész tölteléket. Így. És akkor most a másik felébe pedig betöltöm a mogyorósat. Akkor a másik felébe betöltjük a mogyorósat. Nagyon jó lett. Bocsánat a háttérzaj miatt, bekapcsolt a légkondi.
Ezt is körülbelül ugyanolyan vastagságra. Most jön a karácsony, érdemes próbálkozni ilyen különleges kis desszertekkel. Ember megy a vendégségbe, vagy valahová mégis különlegeset visz, nem olyat, amit a boltba vett. Én nagyon szeretek ilyen újdonságokat mindig kipróbálni, minden egyes csokoládé, vagy minden egyes díszítés, mindig egy új kihívás. Nagyon szeretek különleges dolgokat csinálni. Jó, és ez is így készen lett. Látjátok? Tehát mindenhol van egy kis pereme meghagyva a csokoládénak, ahova majd be fogom önteni. Akkor most ez is mehet a hűtőbe, és akkor majd megkezdjük a letalpazást, addig pedig megcsináljuk a dekorációkat. A dekoráció az pedig nem más, mint egy másik ilyen szilikon formába, csokoládé formába. Öntöttem csokoládét, ebből kivesszük. Látjátok, milyen szépen könnyen le lehet szedni a szilikon formát. Azért szeretem ezt. És akkor így néz ki a kiöntött csokoládé. Ez egy ilyen mintájú. Én ezt csak így össze szoktam tördelni. Így. Ez lesz majd a dekorációja. Így. Csak így. És most hozom a kis arany, és lefújjuk egy kis arannyal. Lehet kapni itt nálunk ilyen mindenféle színben ezeket a festékeket, ételfestékeket. Biztos otthon is lehet kapni. Ez egy ilyen arany, egyszerűen csak lefújom. Így pillanatok alatt megszárad, és már díszíthetünk is vele. Ezt most ide félre tesszük száradni. Addig a csokoládét megolvasszom. Én a mikróba szoktam megolvasztani, gyorsan, praktikus. Így, mikróban megolvasztottam a csokoládét, hát nem dubai csokoládé, de csokoládé. Ezt lehet akármilyen csokoládé, Milka vagy bármilyen. Én sima csokoládét használok. És akkor most letalpazzuk. Már meghűlt egy kicsit a rózsa. Így. Most, hogy ne keverjük össze, én úgy gondoltam, hogy meg fogom jelölni, hogy melyik rózsában mi van. Egy-egy kanál elég szerintem. Így. Így, szépen. És akkor szórok rá egy pár pisztáciát, hogy megjelöljem, hogy melyikbe mi van. Csak azért, hogy ne legyen a desszert összekeverve. Jó, akkor ez a pisztáciás. Ez a mandulás. A fehér a mandula. Ezt is egy kicsikét így, hogy a szélére is menjen a csokoládé. Jó. Ebbe is teszek egy párat, hogy tudjam, hogy ez a mandulás. Így. És akkor a mogyorós. Jó.
Jó, magyarósba is teszek egy szem magyarót, hogy tudjam, hogy ez a magyaró így. És mehet vissza a hűtőbe megint, és utána megpróbáljuk kiszedni a rózsát szépen, hogy ne törjön el. Addig letalpazzuk a csokoládét is. Ezt nem kell igazán megjelölni, mert úgy tudom, hogy a márványosban van a mogyorós, a kockában az a hagyományos dubai forma. Szépen. Jó. Úgy látom, pont elég is lett a csokoládé. Most egy kicsikét, ó, már milyen klasszul el is válik az oldalától. Most egy kicsikét ezt nem ütögetem, hanem inkább így megrázom. Így. És akkor szép sima lesz a teteje. Látjátok? Most ez mehet, és a buborékok is kijönnek, úgyhogy most mehet be a hűtőbe, és addig egy kicsit várunk, még megdermed, és akkor utána kezdjük a díszítést. Akkor úgy néz ki, hogy megdermedt a csokoládénk. Most megpróbáljuk kiszedni úgy, hogy ne törjön el. Először a pisztáciásat, mert ugye avval fogjuk díszíteni a desszertet. Úgy látom, elég klasszul ki fog jönni belőle. Ó, igen. Ezért szeretem használni ezt a szilikon formát, mert ebből könnyen kijön, úgyhogy nem törik el. Legalábbis nem mindig. Klassz. Most a két, nem is tudom, pont a mandulásat vettem ki. Ez a pisztáciás. Milyen jó, hogy megjelöltem az alját. Ezt visszateszem addig, és akkor nem is visszatesszük, és kiszedem a másik pisztáciást. Így. És akkor ez a pisztáciás, ez a kettő a pisztáciás. Nekünk most csak egy kell. Így. Szóval akkor most a desszert. Szóval csokoládéban a kis csokis piskóta, most csak ráteszem a rózsát, és amit előbb befújtam ebben az arannyal, ebben fogom itt az oldalába, csak így, mint valami aranyrög, ugye Dubaj, ugye minden, ami fénylik, ami arany, így. Így. És most még itt középen megszórom egy kis pisztáciával. Látszódjon, hogy pisztáciás. Így. Elkészültünk. És most még teszünk rá egy kis csillivillit.
Lehet kapni, biztos nálatok is lehet kapni ilyen díszítő aranyfóliát. Ebből szoktam rátenni egy kis csillivillit, hogy ha Dubaj, akkor már legyen elegáns. Így. Ez mondjuk eléggé nem akar oda ragadni. Talán lehetne azt, hogy egy kicsit olajjal odaragasztani, bekenni, de talán azért így jó. Kis csillivillivel. Csak hogy adjuk meg a módját, hogy Dubaj. Úgyis minden az aranyról szól, meg a csillogás, a ragyogás. Így. Sőt, még egy kicsikét az éleit a csokoládénak. Hopsz, ez leesett. Így. Még a csokoládénak az éleit egy kis aranyporral. Egy kis arany ételfestékkel lefessük. Szép legyen. Lehet kapni ilyen aranyport, egy kis alkohollal kell, mindegy, hogy milyen alkohol, vodka vagy pálinka, teljesen mindegy. Avval lehet feloldani, azt is már mutattam, hogy aranyport, hogy néz ki, meg hogy ez is ételfesték. Egy kicsikét így, kis alkohollal. Nem tudom, mennyire jól látszik. Megkevergetjük. És akkor még így az éleit ki lehet vele szépen díszíteni, hogy még arany. Így. Most azért kentem oda, hogy gondoltam, hogy oda ragadjon az arany. Így. Így. És el is készültünk a csodálatos desszerttel. És hogyha valaki ajándékba szeretné adni, azt is megmutatom. Én kitaláltam, hogy egy gyönyörű szép kis dobozban, hogy adjuk meg a módját, ha már egyszer egy ilyen gyönyörűséges, szép desszertet csináltuk, adjuk meg a módját, hogy hogyan csomagoljuk és hogyan adjuk oda ajándékba. Én beszereztem egy ilyen arany kis ablakos dobozt, amiben pont belefér. Van egy ilyen gyönyörű kis arany mintás szalvéta, ebben kibéleljük, csak hogy stílusosan, nagyon szépen, gusztusosan, így, és akkor beletesszük a desszertünket, ami elkészült. Pont bele is fér. Látjátok? Egy gyönyörű, lecsukjuk, és elkészültünk. Egy kis arany szallaggal átkötve, szerintem különleges és csodálatos szép ajándék, akár karácsonyra is. A csokoládénk is elkészült. Nézzétek meg, milyen klasszul elválik az oldalától. Úgy látszik, akkor nem fog eltörni. Igen, és akkor most így megpróbáljuk szépen kiszedni.
Jó, tehát ebbe a mozaikosba tettem a mogyorósat. Megpróbáljuk óvatosan kiszedni. Ó, nagyon klassz lett. Ó, csodálatos szép, nézzétek meg. Nézzétek meg, micsoda gyönyörűséges szép lett. És kiszedjük a másikat is. Ó, ez is nagyon klassz lett. Ó, nézzétek meg, milyen nagyon klassz lett ez is. Ó, ez egy kicsit elrepett az oldala. Kifolyt belőle az olaj, de nem baj. Ezt majd úgyis megesszük. Akkor ezt mostan elvágom, megmutatom, hogy milyen lett a töltelék. Akkor megnézzük, hogy működik-e úgy, mint a tévébe, hogy eltörjük a csokoládét. Oda nézzetek. Isten, ilyen néz ki. Ezt majd megesszük. Most kidíszítjük ezt a csokoládét, ez is gyönyörű, nagyon szépen néz ki, de azért egy kis csilli-villi, egy kis arany szerintem erre is dukál. Megpróbálom így, ide egy kicsikét. Nem sokat, csak mégis. Így. Hogy ragad ez a fólia. Biztos otthon is lehet kapni ezeket a tortadíszítésekhez, főleg esküvői tortákhoz, és nagyon menő ezek a desszertekre, ezeket az arany kis fóliákat rátenni. Szerintem nagyon klasszul mutat is. Így. Szerintem nem is kell több. Esetleg még egy picit valahova ide. Ez is szerintem egy csodálatos szép kis. Erre is lehetne még tenni egy kis mandulát, vagy mogyorót. Lehet, hogy teszünk is rá egy kis mogyorót. Csak hogy mégis. Így, szerintem még egy kis mogyoróval kidíszítjük. Egy kis csokoládékrémmel oda ragasszuk a mogyorót. Talán ide egy kicsit. Talán ide. Ide. És mondjuk ide. Így egy kis csokoládékrémet tettem oda. Csak hogy oda ragadjon a mogyoró. És akkor tudjuk, hogy ez mogyorós.
szóltok? Szerintem csodálatos lett. Ez is szépen egy celofán fóliába becsomagolva, egy kis aranyszalaggal átkötve, szerintem ez egy szuper ajándék. Bárkinek különleges, jön a karácsony. A dekoráció és a díszítés, a csillagos ég. Mindig valamit ki lehet figurálni. És szóval én nagyon szeretem használni ezt a szilikonformákat, érdemes beszerezni csokoládé öntéshez, nagyon jól működnek, nagyon szuper. Remélem kedvet kaptatok, majd a következő videók majd jönnek most már sorozatosan, mindig valami különlegességet, mindig valami újdonságot fogok mutatni. Nagyon szeretek így mindig próbálkozni, úgyhogy majd megosztom veletek, ha érdekel, kövessétek be a YouTube csatornámat. Sziasztok!